az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Kegyelem nektek és békesség Atyánktól, az Istentől és Urunktól, Jézus Krisztustól. Testvéreim, mai Szent Mise szándékot hálaadásul ajánlom fel Gáborért és Lauráért születésnapjuk alkalmából. Ma Szent Kelemen pápa emléknapja van, aki Péter harmadik utódjaként vezette az egyházat. A korintusiakhoz szép levelet írt, amiben a békére és az egyetértésre buzdítja őket. Hogy tiszta szívvel vehessünk részt a Szent Misén, bánjuk meg bűneinket. Urunk Istenünk, könyörülj rajtunk! Mert vétkeztünk el. Urunk, mutasd meg nekünk irgalmasságodat! És add meg nekünk az üdvösséget. Irgalmazzon nekünk a mindenható Isten, bocsássa meg bűneinket, és vezessen el az örök életre. Könyörögjünk. Szentjeid erőssége, mindenható örök Isten, add, hogy örvendező lélekkel üljük meg Szent Kelemen pápa emléknapját. Ő fiat papja és vértanúja volt, amit a szent áldozatban cselekedett, azt véreontásával tanúsította, amit ajkával hirdetett, azt példájával is megerősítette. Ezt kérjük a mi Urunk Jézus Krisztus, a Te fiad által, aki veled él és uralkodik a Szentlélekkel egységben, Isten mindörökkön örökké. Olvasmány a Makkabeusok első könyvéből. A pogány Antiókusz király követei eljutottak Modin városába is, ahová sokan menekültek az istentelenek törvénye elől. Ezeket arra kényszerítették, hogy áldozatot mutassanak be, tömjént égessenek a bálványok előtt, és szakadjanak el Isten törvényeitől. A választott nép közül sokan hajlottak is erre, és hozzájuk csatlakoztak. Matatiás és fiai azonban álhatatosak maradtak. Antiókusz követei ekkor így próbálták rábeszélni Matatiást. Te elöljáró és tekintélyes ember vagy a városban. Fiaid és testvéreid is szép számmal vannak. Mutasd nekik példát, és teljesítsd a király parancsát. Ezt cselekszik az összes nemzetek, meg honfitársaid, sőt, a Jeruzsálemben megmaradt lakosság is. Így barátjává fogad a király téged és fiaidat is. Aranyat, ezüstöt és sok más ajándékot is kapsz majd tőle.
Matatiás erős hangon ezt kiáltotta: ha minden nép követi is Antiókusz parancsát, és mindenki elhagyja is atyáink életmódját, én, fiaim és testvéreim, atyáinknak törvényeihez ragaszkodunk. Isten mentsen meg attól, hogy az Isten törvényétől és szent szertartásaitól elforduljunk. Mi nem engedelmeskedünk a király rendeletének, nem térünk el hitünktől se jobbra, se balra. Alig fejezte be szavait, mindnyájuk szeme láttára előlépett egy honfitársa, hogy a király parancsa értelmében áldozzék a pogányoltáron. Matatiás ennek láttán úgy elkeseredett, hogy beleremegett egész belseje. Érthető és jogos felháborodásában odarohant, és leszúrta az oltárnál a hűtlen áldozót. Ugyancsak megölte Antiókusz követét is, aki azért jött, hogy az embereket pogány áldozat bemutatására kényszerítse. Az oltárt is lerombolta Matatiás, olyan heves buzgóság szállta meg az Úr törvénye iránt, mint Fineeszt a pusztai vándorlás idején. Majd hangos szóval kihirdette az egész városban: mindaz, aki buzgolkodik az Úr törvényéért és kitart vele kötött szövetség mellett, jöjjön utánam. Azután a hegyekbe menekült fiaival, mindenüket otthagyták a városban. Abban az időben sokan vonultak ki a pusztába, akik az Úr törvényei szerint akartak élni. Ez az Isten igéje. Az Úr legyen veletek. Evangélium Szent Lukács könyvéből. Amikor Jézus közel ért Jeruzsálemhez, és megpillantotta a várost, sírva fakadt. Azután ezt mondta: bár csak felismernéd te is, legalább ezen a napon, ami üdvösségedre szolgál. Most azonban el van rejtve szemed előtt. Jönnek majd napok, amikor sánccal vesz körül ellenséged, bekerít és mindenfelől ostromol. Eltipornak téged és gyermekeidet, akik falait közt laknak. Nem hagynak benned követ kövön, mert nem ismerted fel látogatásod idejét. Ezek az evangélium igéi. Megrendítő a síró üdvözítőt látni, aki annyira szerette népét, Jeruzsálemet, hogy sírt annak pusztulásán és vesztén, mert nem ismerték fel látogatása idejét, Isten látogatását Jézusban. Sírt barátjának, Lázárnak a sírjánál is, amikor
megtudta, hogy meghalt, és eltemették, pedig aztán föltámasztotta. Szerintem azért sírt, mert tudta, hogy nem lehet ott, amikor Lázár újra meghalt. A Szentlélek ajándékai között van egy, amit úgy hívnak, hogy könnyek adománya. A szent életű jezsuita Mócsi atya, Mócsi Imre bácsi, előbb Rómában tanított bibliatudományt, majd hazajött, és a Szegedi Hittudományi Főiskolán tanított 1946-tól. Karácsony előtt az órán arról kezdett beszélni, hogy milyen nagy dolog, hogy Isten emberré lett. És akkor elkezdett sírni, és nem tudta befejezni az órát. Ez volt a tanítása. Azok, akik jelen voltak, azok sohasem felejtették el ezt a jelenetet. Mócsi Imre megkapta a könnyek adományát. Aranymisén prédikálni akart, azzal kezdte, hogy az édes Jézus, és már is könnyezni kezdett. Hát nem mindannyian részesülünk ebben az adományban, de abban a szeretetben, amely hazánkhoz, szeretteinkhez fűz, abban mi is részesülhetünk. Kérjük testvéreim Krisztus Urunkat, a jó pásztort, aki megmutatta szeretetét irántunk, hogy hallgassa meg kéréseinket. Urunk, Te vagy a pásztorok fejedelme, ne hagyd egyházadat szent és kiváló lelkipásztorok nélkül. A kinyájadat Péterre és utódaira bíztad, add, hogy Ferenc pápánk az apostoli lelkű szent főpapok nyomdokait kövesse. Aki jóságosan tanítod és neveled a népeket, ne engedd, hogy a világ elveszítse érzékét a lelki táplálék iránt. Aki ismered téidet, ne engedd, hogy egy is elvesszen azok közül, akikért véredet ontottad. Aki válladra veszed a gyengét, és felkutatod az elveszett bárányt, erősítsd meg gyenge hitünket, és térítsd vissza magadhoz azokat, akik elhagytak téged. Istenünk, add meg a szükséges kegyelmeket Gábornak és Laurának születésnapja alkalmából. Kérünk, Urunk, azokért a fiatalokért, akiket papi szolgálatra hívsz. Adj nekik bátorságot és nagy lelkűséget, hogy életüket örömmel egészen neked szenteljék. Imádkozzunk a leégett Nagykátai Katolikus Iskola diákjaiért, családjaiért, a pedagógusokért, az iskola újjáépítéséért, és azokért, akik az újjáépítésért imádkoznak, és anyagi áldozatot hoznak. Urunk Jézus Krisztus, hallgass meg néped kéréseit, és örvendeztesd meg nyájadat a pásztorok gondosságával,
a pásztorokat pedig a rájuk bízott lelkek engedelmességével. Kiérsz és uralkodol mindörökkön örökké. Imádkozzatok, testvéreim, hogy az én áldozatom és a tiétek kedves legyen a mindenható Atya Isten előtt. Kérünk, Urunk Istenünk, fogadd el néped áldozatát, hogy amit Szent Kelement tisztelve fölajánlunk a Te dicsőségedre, az adja meg nekünk az örök üdvösséget. Ezt kérjük Krisztus, a mi Urunk által. Az Úr legyen veletek. Emeljük föl szívünket. Adjunk hálát Urunknak, Istenünknek. Valóban méltó és igazságos, illő és üdvös, hogy mindig és mindenütt hálát adjunk neked, mi Urunk, szentséges Atyánk, mindenható örök Isten, Krisztus, a mi Urunk által, mert megadod egyházadnak, hogy örvendezzék Szent Kelemen ünnepén, és erősödjék buzgosságának példája láttán, ige hirdetésével oktatod, és előtted kedves közbenjárására óvod és véded népedet. Ezért az angyalok és szentek kórusával együtt dicséretet, himnuszát zengjük, és vég nélkül énekeljük. Hosanna
valóban szent vagy Istenünk, és méltán dicsőít téged alkotásod az egész teremtett világ, mert fiad, a mi Urunk Jézus Krisztus által, a Szentlélek erejével éltetsz és megszentelsz mindent, és népet gyűjtesz magad köré szüntelen, hogy napkelettől napnyugatig tiszta áldozatot mutasson be neked. Kérve kérünk tehát, Istenünk, a Szentlélek által szenteld meg áldozati adományunkat, hogy teste és vére legyen fiadnak, a mi Urunk Jézus Krisztusnak, akinek rendelése szerint ezeket a szent titkokat ünnepeljük. Ő ugyanis azon az éjszakán, amelyen elárultatott, kezébe vette a kenyeret, majd neked hálát adva áldást mondott, megtörte, tanítványainak adta, és így szólt: vegyétek, és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adatik. A vacsora után ugyanígy kezébe vette a kelyhet, és neked hálát adva áldást mondott, majd tanítványainak adta, és így szólt: vegyétek, és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem kelyhe, az új és örök szövetségé. Ez a vér értetek és sokakért kiontatik a bűnök bocsánatára. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Íme hitünk szent titka. És így elvalljuk föltámadásodat, amíg el nem jössz. Annak emlékét ünnepeljük tehát, Istenünk, hogy fiad üdvösségünkért szenvedett, csodálatosan föltámadt, fölment a mennybe, és második eljövetelét várva hálás szívvel felajánljuk neked ezt az élő és szent áldozatot. Tekints kérünk egyházad áldozati adományára, ismerd föl benne fiad áldozatát, amely által kiengesztelődni akartál. Add, hogy mi, akik az ő testét és vérét magunkhoz vesszük, szent lelkével eltelve egy test és egy lélek legyünk Krisztusban. Ő tegyen minket neked szentelt örök áldozattá, hogy elnyerhessük az örökséget választottaiddal, elsősorban Isten anyjával, a boldogságos Szűz Máriával, Szent Józseffel, az ő jegyesével, szent apostolaiddal, a dicsőséges vértanúkkal, Szent Kelemennel és minden szenttel együtt. Az ő közbenjárásukban bízva reméljük, hogy mindenkor megsegítesz minket. Kérünk Istenünk, hogy engesztelő áldozatunk hozzon az egész világnak békét és üdvösséget. Erősítsd meg hitben és szeretetben földi zarándok útját járó egyházadat, szolgádat Ferenc pápánkat, Zsolt és Lajos püspökeinket, a püspökök testületét, a papságot és egész megváltott népedet. Teljesítsd kegyesen házad népe kéréseit,
hiszen Te akartad, hogy színed elé álljunk. Jóságos Atyánk, vondd magadhoz irgalmasan a világon szétszóródott valamennyi gyermekedet. Elhunyt testvéreinket pedig, és mindazokat, akik a Te kegyelmedben költöztek el ebből a világból, fogadd be jóságosan országodba, ahol reményünk szerint dicsőségedben velük együtt mi is örökre gazdagon részesülünk Krisztus Urunk által, mert általa árasztod el minden jóval a világot. Ő általa, ő vele és ő benne a Tiéd mindenható Atya Isten, a Szentlélekkel egységben, minden tisztelet és dicsőség mindörökkön örökké. Amen. Üdvözítőnk parancsára és bátorítására merünk mi is így imádkozni. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a Te neved, jöjjön el a Te országod, legyen meg a Te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek, és ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Szabadíts meg, kérünk, Urunk, minden gonosztól, adj kegyesen békét napjainkban, hogy irgalmadból mindenkor bűn és baj nélkül éljünk, míg reménykedve várjuk az örök boldogságot, és üdvözítőnknek, Jézus Krisztusnak dicsőséges eljöttét. Mert Tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Urunk Jézus Krisztus, Te azt mondottad apostolaidnak, békességet hagyok rátok, az én békémet adom nektek. Ne vétkeinket nézzed, hanem egyházat hitét. Őrizd meg egyházadat szándékod szerint békében, és add meg teljes egységét. Ki élsz és uralkodol mindörökkön örökké. Amen. Az Úr békéje legyen veletek mindenkor. És a te lelkeddel. Engesztelődjetek ki szívből egymással. Legyen békesség köztünk mindenkor. És a te lelkeddel. Íme az Isten báránya, íme aki elveszi a világ bűneit. Boldogok azok, akik meghívást kaptak a bárány lakomájára. Uram, nem vagyok méltó, hogy hajlékomba jöjj, hanem csak egy szóval mond, és meggyógyul az én lelkem.
Szabadíts meg Krisztus teste és vére, Amen. minden vétkámtól és minden bajtól. Add, hogy Krisztus mindig teste és vére, lesz, és soha el ne szakadj. Krisztus teste és vére, Amen. Krisztus teste és vére, Amen.
Könyörögjünk. Urunk Istenünk, add, hogy az áldozat, amelyben részesültünk, szítse fel bennünk az odaadó szeretet lángját, amely Szent Klement képessé tette arra, hogy egész életét az egyház szolgálatára szentelje. Ezt kérjük Krisztus, a mi Urunk által. Az Úr legyen veletek, és a te lelkeddel. Áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek. Amen. A Szent Mise véget ért, menjetek békével. Isten